A 15. század közepétől Európában ritkábbá váltak a nagy éhínségek és a pusztító járványok, ami a népesség növekedését eredményezte. A népességszám növekedése pedig hatott az iparral és kereskedelemmel foglalkozó városok gazdaságára. Nőtt a kereslete a hétköznapi termékeknek, ilyen volt a kenyérgabona, a cukor vagy a fa, de a ritkaságnak számító indiai fűszerek és luxuscikkek is kelendőbbek voltak. Európában ekkor a legvárosiasabb vidékek Észak-Itáliában és Flandriában a mai Hollandia területén voltak, és két fontos tengeri, távolsági kereskedelmi útvonal is létezett. A levantei kereskedelemben résztvevő Genova és Velence a mesés kelet luxus cikkeit, fűszereket, selymet, illatszereket, drágaköveket szállított a karavánutak végpontjairól a földközi tengeren át Európába. A Hamburg és Lübeck által létrehozott Északi Hanza Szövetség 200 városa a Balti-tenger közvetítő kereskedelmét bonyolította. A két nagy tengeri kereskedelmi útvonal szárazföldön, Franciaországon és az Alpok hágóin át kapcsolódott össze. Európa távolsági kereskedelme tehát kelet felé irányult, de közvetítőkön keresztül zajlott. A távol-keleti áruk az arab kereskedők segítségével több ezer kilométert megtéve a Közel-Kelet és Egyiptom kikötőiben kerültek az európai hajókra, így a kereskedésből származó haszon egy része az övék maradt. A 15. században a folyamatosan terjeszkedő oszmán birodalom elfoglalta és ellenőrzése alá vonta a legfontosabb keleti szárazföldi útvonalakat, és gyűrűbe fogta a földközi tenger medencéjét. A törökök a biztos bevételnek számító kereskedelmi adók a vámok miatt továbbra is biztosították a kereskedés lehetőségét, de így a termékek ára is megemelkedett. A fejlődő európai gazdaságnak, az élénkülő kereskedelemnek egyre fokozódott a pénzigénye. Éppen akkor, amikor a keleti luxuscikkek megvásárlása miatt egyre nagyobb mennyiségű nemesfém, arany és ezüst áramlott ki a kontinensről, és az európai nemesfém bányák kitermelése is csökkenni kezdett. Az európai gazdaságban a 15. században aranyéhség alakult ki. Az állandóan növekvő szükségletek és a kialakuló nemesfém hiány új kereskedelmi utak felfedezésére és tengeren túli hódításra ösztönözte az országokat, akik közvetlen kapcsolatot kerestek Ázsiával. A legkedvezőbb helyzetben az Atlanti-óceán partján fekvő államok voltak, akik közül elsőként a portugálok kezdtek felfedező utakat indítani. Az afrikai partok felfedezésének vágya hajtotta a portugál király harmadik fiát, tengerész Henrik herceget, aki tengeri navigációs iskolát alapított, és csillagvizsgáló tornyot is építtetett. A kor legnevesebb tudósait, mérnökeit hívta az udvarba, hogy tökéletesítsék az óceáni helymeghatározást, és új hajókat építsenek, amelyek alkalmasak hosszú tengeri utazásra. Így alkották meg a karavellákat, ami 2 vagy 3 árbócos, könnyen irányítható, magas oldalfalú, kisvitorlás hajók voltak. Legfőbb kiválóságuk abban rejlett, hogy a háromszög alakú vitorláiknak köszönhetően képesek voltak szélirány ellen is haladni. Az addig ismert hajótípusok előnyeinek ötvözésével a portugálok fokozatosan fejlesztették ki az összetett vitorlázatú, erős szélben és nagy hullámokban is jól manőverezhető karakkot. A későbbiekben minden ország ezt a hajótípust használta a világ felfedezéséhez és feltérképezéséhez. A hajósok tájékozódását segítette az a régi megfigyelés, hogy a Föld mágneses tulajdonságú, és egy mágneses fémszál mindig meg tudja mutatni az északirányt. A 14. században egy itáliai hajós a fémlemezt függőleges tengelyre helyezte és dobozba foglalta. Így jött létre az iránytű, amit később olyan felfüggesztéssel láttak el, amivel dűlöngélő és bukdácsoló hajón is megtarthatta függőleges helyzetét. A portugálok tökéletesített eszközeikkel közvetlen tengeri utakat kerestek a Szaharától délre fekvő afrikai aranymányákhoz és Indiába. Az uralkodó szelek és áramlatok kiismerése után Bartolomeu Diaz 1487-ben elérte Afrika legdélibb pontját, amelyet a portugál király a jóreménység fokának keresztelt el. 10 évvel később indult útnak Vasco da Gama 4 hajóval és 170 emberrel, hogy Afrika megkerülésével eljusson Ázsiába. 1498-ban sikeresen elérte India partjait, és ezután a portugálok megalapították az első kereskedelmi telepeiket. Az ibériai félsziget a 8. század óta arab megszállás alatt állt. A félsziget keresztény lakóinak több évszázados küzdelmét nevezzük reconquistának, amely során új keresztény királyságok jöttek létre a visszahódított területeken. Ilyen volt Portugália, Kasztília és Aragónia.
1479-ben Kasztíliai Izabella hercegnő és aragóniai Ferdinánd trónörökös házasságával egyesült a két legnagyobb területű állam, és létrejött a Spanyol Királyság. A fiatal Spanyolország életében 1492-ben két fontos esemény is történt. Elesett a nyugat-európai muszlimok utolsó védőbástyája, Granada városa, és a spanyol királyi pár támogatásával útnak indult Cristoforo Colombo, genovai hajós, aki az ismeretlen nyugat felé indulva akart eljutni Indiába és Kínába. Bár az ókori görög tudósok már nem csak feltételezték, de be is bizonyították, hogy a föld gömb alakú, a mélyen vallásos középkori emberek ezt nehezen tudták elképzelni. Nem meglepő, hogy a spanyol királyi pár meggyőzése mellett Kolombónak a legénység toborzásával is komoly nehézsége adódott. Colombo királyi felhatalmazással Paolo Toscanelli firenzei matematikus és csillagász térképét használva 3 hajóval indult útnak. A térkép pontatlan volt, és rosszul adta meg a távolságokat. Ebből adódott Colombónak az a félreértése, hogy amikor több mint 2 hónap után végre elérte a Bahamák szigetcsoportját, azt hitte, India közelében jár. Az itt talált bennszülötteket ezért nevezte el indiánoknak. Colombo azt a tévedését, hogy az Ázsiába vezető nyugati út helyett egy új földrészt fedezett fel, soha nem ismerte el. Ezt a tényt néhány évvel később egyik üzlettársa, Amerigo Vespucci állapítja meg, aki már új világnak hívta a felfedezett területet. 1507-től kezdve a tőle származó úti beszámolók népszerűsége és elterjedése miatt a keresztneve után Amerikának, vagyis Amerigo földjének kezdték nevezni az új kontinenst. 1519-ben Ferdinand Magellan vezetésével indult útjára az az expedíció, melynek tagjai végül 3 év alatt elsőként hajózták körül a földet. Az út olyan viszontagságos, belső feszültségekkel és veszélyekkel teli volt, hogy az 5 hajóból és 250 fős legénységből mindössze 1 hajó és 18 tengerész élte túl a vállalkozást. Az újonnan felfedezett területek birtoklásáért azonnal megindult a verseny Spanyolország és Portugália között. A keresztény egyház feje, a pápa közvetítő szerepet vállalt a két állam konfliktusában, és felosztotta a világot közöttük. A Tordesillas-i szerződés szerint Dél-Amerika keleti partvidéke a portugáloké, az attól nyugatabbra elterülő föld a spanyolok érdekszférája lett. Később, 1529-ben szükség lett a szerződés kiegészítésére, ez volt a zaragózai egyezmény, amely Ázsiában is meghatározta a befolyási övezeteket. A mórok elleni háború a Reconquista lezárulásával a harcokban tapasztalatot szerzett spanyol és portugál nemesi réteg gyors meggazdagodási és hatalomszerzési lehetőséget látott az új területek leigázásában és kifosztásában. Közülük kerültek ki az Amerikát meghódító konkvisztádorok, akik egy-egy katonai vezető parancsnoksága alatt a technikai fölényüket kihasználva kislétszámú néhány százfős katonassággal is meg tudták dönteni a közép- és dél-amerikai azték, maja és inka birodalmakat. A gyarmatosítás végzetesnek bizonyult az őslakosok számára, akik védtelenek voltak az európaiak technikai fölényével és az általuk behozott betegségekkel szemben. A járványok következtében a becslések szerint egy évszázad alatt Amerika őslakossága az 1/10-ére csökkent. Csak fokozta a szenvedést a gyarmatosítók kizsákmányoló magatartása. A nemesfémbányákban és a később létrehozott gyapot, dohány és indigó ültetvényeken kényszermunkásként dolgoztatták az indiánokat, akik elviselhetetlen körülmények között nehéz fizikai munkát végeztek. Az egyre inkább hiányzó munkaerőt az afrikaiak tömeges behurcolása biztosította, és az egyik legjövedelmezőbb befektetésé az Amerika és Afrika között zajló rabszolgakereskedelem vált. A felfedezések első 100 évében a spanyolok és a portugálok nagy tengeri fölénye miatt csak néhány vakmerő merte használni az útvonalaikat. De új, közvetlen utak keresésével az angolok, a franciák és a hollandok is kísérleteztek. Az északi jeges-tenger azonban a kor technikai lehetőségeivel hajózhatatlannak bizonyult. Az angoloknak, a franciáknak és a hollandoknak más megoldást kellett találniuk, ha részesedni akartak a tengeri kereskedelem hasznából. A spanyolok és a portugálok elsősorban gyarmataik kizsákmányolásával foglalkoztak, az általuk behozott áruk európai közvetítő kereskedelmét és a tengeren túli területek európai árukkal való ellátását átengedték másoknak. Ezt a körülményt kihasználva a 16. század végére vált tengeri hatalommá Hollandia és Anglia. Bár az angol tengeri kereskedelem ekkor még túlnyomórészt inkább kalózkodásnak számított, növekvő jelentősége egyre nyilvánvalóbbá vált.
Uralkodói támogatással az angol tengeri hajózás egyre fejlettebb lett. A vállalkozó szellemű kalandor Francis Drake 1577 és 80 között másodikként kerülte meg a földet, és ő lett az első kapitány, aki élve hazajutott erről a vállalkozásról. 1584-ben az angolok megalapították az első észak-amerikai gyarmatukat, Virginiát, amelyet később 12 másik követett. Az egyre inkább riválissá váló Anglia ellen 1588-ban második Fülöp spanyol király hatalmas tengeri flottát küldött. A nagy armadával akarta megtörni az angolok erősödő tengeri hatalmát, sőt, elő akarta készíteni az egész ország elfoglalását. A spanyol király elbizakodottsága és a haditerv alapvető hibái miatt a vállalkozás súlyos kudarccal végződött. Az elszenvedett vereség hatalmas csapás volt az akkoriban a nyugati világ szuperhatalmának számító spanyol birodalomra. Fordulópontot jelentett a tengeri hadviselés történetében, és jelentősen hozzájárult Anglia, mint tengeri hatalom felemelkedéséhez. Az angoloknak ezt követően sikerült teret nyerniük Indiában is. 1600-ban megszervezték az Angol-Kelet-Indiai Társaságot, amely az uralkodótól kereskedelmi előjogokat kapott Indiában és más távol-keleti országokban. Angliának a világ minden pontján lettek érdekeltségei, és a kis európai szigetország elindult a birodalommá válás útján. A földrajzi felfedezések jelentőségét mutatja, hogy a történelemtudomány korszakhatárnak tekinti. 1492. Cristoforo Colombo első sikeres nyugati átkelése, vagyis Amerika felfedezése az újkor kezdete. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!